Halló? Halló? Üdvözlet! Sziasztok! Ilyen fog indulni, ilyen fog menni. Na, jó van. Akkor üdvözlök mindenkit, sziasztok! Innen és varázsolunk is. Van ám varázs, pálca, fiú. Ezt levesszük már amúgy, ez gyerekeknek való. És női, de ez nem. Csecse. Babán néz ki. Ez itt marad mellettem, hogy kurva jó legyen a játék. Na, annyit csináltam, hogy eddig a Hogwarts Legacy. Ezzel fogunk játszani. Abban a pillanatban. Végre. 4 napja itt van a gépen. 4 napja. 4 napja itt van a PS-en. Ez a szar, ami nem szar. Alig vártam már, hogy eljöjjön ez a naposzka. Síha! Na, tudom, hogy már mindenki végigjátszotta, mindenki látott már mindent. De nem ilyen szarul. Mint ahogy most fogjátok. Csinálok még ide kis fényeket. Így. Egy fokkal azért sokkal jobb. Egy fokkal sokkal jobb. Na, válasszuk ki a kis karakterünket. Az a baj, egy kicsit halknak. Most a jó? Itt nekem legalábbis most jó, sőt talán egy kicsit hangos is, de meglátjuk. Nos, na annyit csináltam, hogy a beállításokat ugrottam már, mint hogy beállítgattam magamnak, ne azzal menjen az idő. Majd ezzel fog, meg a többivel. Kiválasztjuk a kis karakterünket, valamilyen nagyon köcsögfejűnek kell lenni. Srácok, elég köcsög feje van, nem? Ennek meg még köcsögebb. Ez ilyen sinter. Ózi vagy is sinter vagy, itt lejönnek a izék. Magyar gárda. Hát az összeütne a gárdával rendesen. Dökkútba leszi a kutyákat. Legyen a szőke gyerek, mert ő olyan eladhatóbb. Legyen a szőke gyerek. Eladhatók, tudod, ez a kis aranyoska. Oh! Micsoda! Ez de rossz. Meg ez is. Amúgy szerintem nem kell szemüveg. Ez borzalmasan néz ki így, nem? Jó, itt a színét lehet változni. Ez a kettősen van. De brutálisan néz ki. Nem jó, dagadt arca. Ez jó. Úristen. Nem. No. Nem. Melyik volt? Ez volt, ugye? Ja, ez jó. Várjatok, mert itt még skint lehet egy kicsit állítgatni. Legyen világosabb inkább. Mondjuk ez jó. Oké. Séró. És ez a... Ja, ez is a színe. Ez a szín az jó így. Nem? Legyen ilyen Grindelwaldos. Ajjaj, bajba vagyok. Na jó, hát azért... Nem, azért lila nem. Zöld se. Nem áll jó neki. Na jó, ezért ilyen csiricsári színeket, nem azért, ez nem a FIFA. Ott szoktam ilyeneket. Na jó, ezek közül. Várjál? Hogy van? Várjatok már egy kicsit.
így. És akkor ezek közül ez a 1, 2, 3. Ez a 3 közül. Melyik a legjobb? Ez már olyan túl öreges. Nem tudom, mi legyen. Döntésképtelen vagyok. De marad ez. És akkor kéne még a hajstílus, lehet, hogy először azt kellett volna beállítani, nem a színt. Úristen, basszak, hogy nézel ki? Ez nem rossz, de biztos, hogy 800 000 játékos szaladgál így a karakterével. Na, időben vagyunk még, nem? Sőt, nem, hogy időben, előbb is kezdtem, mint akartam. Jó, ilyen kislányos hajakat az én nem, mert férfiak vagyunk. Nem. Túl egyszerű. Túl pudli. De szép macska vagy, eze. A rossz a szív örökké dobog, kell egy ház. Lent a Roxford partján, majd a végleg visszavonultam. Ó, ez olyan csöves. És ezt menet közben lehet egyébként állítani azt kint? Mert így öregszik, és akkor... Az a baj, ezt tetszik a legjobban egyébként. Marad ez. Na, kövi. Kaphattak ilyen Harry Potteresebb helyeket, mert természetesen Harry Potteresebb hely nincs, mert mindenki egy kis villával akkor... Szaladgálna, miért rásítok? Hú, megkapartak ide. A rozsamák. Ez így nem olyan szar. Nem? Még talán ez. Ez a szeme alá nem? De. Innen nem nagyon lehet látni. Innen már annál inkább. Ez valami brutális. Azért annyira nem öreg. Nem. Ez tetszik. Én ehhez nem nyúlok hozzá nagyon. Ja, itt a szeplőket lehet. Anyajegyek. Ez ilyen köcsögös. Mármint nem úgy köcsögös, nem. Mindegy, értitek. Nem, inkább legyen ilyen brutálisan szeplős a gyerek. Jó! Következő, szemöldök, hát bazd meg, szerintem az tök jó. Vagy melyik a legelső van? Vagy ne legyen szemöldök. Na faszt. Nem, szerintem ez így ahogy van, ez így jó. A szemeszíne is jó. De azért megnézem, hogy mik a lehetőségek. Ám, az a kék. Az a kék még mindig. Az a lila az baszó volt. Nem, ez nem. Vagy ez. Ez a utcsó előtti, ez nem rossz. Erre visszafele mi van? És akkor ez az originál, ugye? De ez ilyen kék és ilyen pici lilából indul kifelé. Vagy ez nem volt? Ez brutkó, lehet, hogy az lesz inkább.
De ezek ilyen semmit mondók, annyira világos, hogy semmit mondok. A nulla tekintetű. Melyik volt az originál? Ez? Vagy ez? Na mindegy, ez lesz. Ége. Mi az eredeti? Ja, ilyen sötét, aha. Akkor lehet, hogy ez legyen már úgy nagyjából ugyanolyan, mint a szemmel, vagy a haja. És az hát ezek közül valamelyik. Legyen ez. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Na nem. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Ez mi ez a pitch? That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. That was quite something. A few cobwebs and some... I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Jó, marad az Nothing to így, be ahogy concerned van. about. Na, kérdés. Lájtos gameplay. Fókusz sztorira, oké. Minimális gameplay challenge. Ez ilyen balanszos. Nem tudom mennyire nehéz a játék. Gondolom nem egy Souls játék, ahol easy alatt egy szint azon játszanék. Attól tartok, hogy az easy az túl könnyű lesz. A hard meg már túl nehéz. Szerintem marad ezen a normálon. Bazd meg, kell neki egy nevet adni. Valaki jó név? Mi legyen a neve? Gondolkozom. Crucio! Nem tudom. Mi legyen a neve? Lejjebb körte? A fasz. Nem tudom, most itt szétnézek itt a sok kis hülyeségem között, hogy pedig akartam rajta gondolkozni, csak elfelejtettem. Mondom, ne úgy üljek már le, hogy itt töltök el 5-10 percet azzal, hogy mi legyen ennek a csicskának a neve. De hát mégse sikerült. Mondom, nézelődök, hogy mégis. Értelemszerű.
Hát akkor nézzük a játékot. Tök jó néz ki. It appears we are almost ready to Csak jelzem, hogy még mindig nem tudok It's a pity we didn't have a bit more time to spend on perfect angolul, spellcasting. úgyhogy aki I azt presume akarja, you've hogy been ilyen practicing the spells fordítások we legyenek, worked azok on. I have, menjenek át Professor. egy másik csatornára. I'm quite sure Aki I've azt never seen szeretné anyone megnézni, take hogy so hogy quickly balfaszoskodok, to a és second-hand hogy vagyok wand. Sirius Black, You'll be a force to be reckoned with when you get azt your own. maradjon itt. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Kövesse a csatornát! Nézzétek meg a tegnapi kis kodot, de ez ilyen más. Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your Az más finding téma. us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old Szép. pile of rocks. Tetszik. Tetszik a játék. Valamitől fél a csávó. Csapd meg a semmi! Az. Jó, tudjuk nagyon jó, hogy ez... Itt volt valaki, és aki hoppan át. Ezt tudjuk, hogy ezek a... lovak, nem emlékszem a nevükre, nem látják sokan. Csak akik halál közeli élményben részesültek, nem értitek, mit akarok mondani. Kurva hangos a játék, nem? Én meg hallgatom, csak skipperni tudok. Most inkább nem beszélek, mert nagyon hangos a játék. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. A hangosabb jelenetek még nem have fogok I? beszélni, az biztos. Of course, as the other fifth jónak years will have been tűnik a honing their hang magical ilyenkor. skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Így, hogy közelebb hozom a mikrofont, így szerintem egy Have kicsit you jobb lesz. seen Jó lenne this? egy állvány neki, és nem itt kéne tartogatni, mert egyelőre differ as to how nem great a tudom threat mennyit Ranrock engedek really elből, is. sokat nem. Although I've yet to convince my Azon a colleagues kis at the ministry, talpon áll, I látjátok? believe he is a significant Na threat. mindegy, azon a kis talpon áll, And és úgy... it was your wife Az baj, így meg nagyon közel vagyok who hozzá, alerted és me nem to his fogok tudni activities játszani. months ago. Miriam? Magával a kontrollerrel. How? She Tudom, wrote hogy to me about csináljam ezt. Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Majd halkítok a Before I could játékon egy respond, kicsit. I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. Egy problémám van, amikor megvettem a játékot, akkor én a Deluxe-ot, I cannot a open Deluxe it. Edition-t vettem Whatever meg, magic protects és this is a powerful store-ba, indeed. akár az applikáción, akár itt gépen, azt mondja, That symbol. hogy nem What's azt that vettem meg. glow? Pedig de, mert még a pénzt is I don't annyit see a vont le, glow. úgyhogy nem annyira No vágom, hogy mi glow. történt most itt. Valamit suttog nekünk ez a cucc. Hopp, egy kulcs. How did you... Wait! We did.
Ó, bassz meg! Akkor ez lett volna a halálközeli élmény? Ugye? Ugye úgy volt, hogy akkor lehet látni ezeket az állatokat. Mi van a monitorral? Bum, bum, bum. Are you all right? You're hurt. Perhaps Ez a mi ez a bit. karika? Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Hallom, hogy innen lép, meg onnan beszél. Jó, a lefele nyíllal healelünk. Ha van nálunk, What happened? heal. Poor George. I can't believe he... What the Ez hell got végig into itt that lesz a cat pofám thing? előtt? Mert ez nagyon Attacking a carriage idegesítő. mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Állj már föl, bátyja. No igen? I'm feeling better, sir. If Mindjárt you'd nézzünk like egy to look around a irányítást. bit. Ezt nem lehet I would. kikapcsolni? But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Most ez tényleg itt lesz végig? Ez mi a szar? Álljatok meg. Ez így nem jó. Na. Lehet menteni, jó, oké. Van automata? Mentés, biztos van. Na, a motion blur az nem kell lapunak. Ezt is egy kicsit lejjebb veszem, meg ezt is egy kicsit lejjebb veszem, jó? Valahogy így 86 körülre. Legyen már ugyanannyi. A dialógust is lejjebb vesszük. Ez mi egyébként, ami itt fel van nekem dobva? Ez oké. Ó, bassz meg. Szokni kell ezt a menürendszert. Itt ezekhez nem nyúltam nagyon sokat, csak az alapbeállításokhoz nyúltam első körben, még mielőtt bejelentkeztem volna. Az el fog tűnni az a szarva, de most komolyan, most ez mi? Na mindegy, menjünk, aztán hátra eltűnik. Mert itt ugye azt mutatja, hogy honnan hallok lépteket, meg beszédet, párbeszédet. Igen. Ez már animáció. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Ja, ha elvesztem, akkor újra lehet turgálni. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question.
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Furán is mászott az előbb, most ez kicsit jobb. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Jó, X-el ugrok. Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. Ott pálccal kezel. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Szenzi az nem rossz így, ahogy van, talán egy kicsit lassú, de... Sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. Jó, erre majd rájövök, But hogy kell ezt magic is no kapcsolni. different than any Ha nem tűnik el. power. Engem What zavar. really matters is the one who wields it. Arra figyelek. Ez mi? Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. De várj, ide nekem Someone beszél. wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. R2. Jó, ez csak egyszer. Ó, zsír. Excellent! Igen. Hosszan nyomva skippeljük. Ó, belecsúszok a hátadba, öreg! That was a bit rougher than I expected. Ezek adnak valamit? De Your ez... wand work's improving with every cast. Thank you, sir. Jó, valamilyen... de jó. Csú, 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 csú! Ez végig itt lesz nálam. Az biztos, hogy végig itt lesz nálam. Ah, up there. Ezt a szart, ezt nem tudom. Mi van, hogy kell kikapcsolni. Mi van, bolond madár? Zsír. Volt itt a másik, sprintálni nem lehet? Hoppá. Ott a lóvé egyből rics-bics van. We're close now. It's just ahead. Öreget nem lehet picsán fel. Steady yourself. Reparo! Az anyámot, hogy összebaszta ezt a hidat. Jól néz ki. Én is jól nézek ki. Igen, lehet. Almost there. Nem sokat néztem belőle egyébként magából a játékból. Játszást, úgyhogy... Ó, azt láttátok, miért fordul? Na mi van? Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Wacsa! Keci jó. Baszó. Oho. De ezek adnak valamit egyáltalán? Semmit. Jó. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer.
kéne átjutnunk? Vagy megvárjuk még ez? Professor, this statue... This may have been his home. Geci jó. Haha, zsír. That enchanted crystallized stone És again. van egy ilyen But kristályos what szar. could it be blocking? És What's itt a jel, this? ami a kulcson van. Professor Fig! Ott vagyok benne. Gyere öreg! Aha! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room Ezt mondjuk pont behind láttam. What room? I don't see anything. it? There's that glow again, like the glow on the portkey container. Itt írja, hogy mi a küldi, hogyha úgy van. What in Merlin's name? Az öreg nem látja, amit mi. Where are we? I don't believe it. Alszik valaki. Egy goblin. Mi ez? Manó? Akármi? Hello? Hello? Bunker. Ez mi ez a gringot? It can't be. De szép macska vagy, hogy. Just a moment. Ráérünk, amúgy. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Will White's portkey. Kulcsot adod el. Yes, of course. This way, then. Csak ön után, uram! Baba! Jó, hát. Mi vagyunk a vendégek, de oké. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. De király! How Jaj, many vaults bocsánat. are there? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. Rendes szédítő amúgy, utálom a hullámosokat. Our Ahahaha, geci. private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Ah, You'll want to take a breath. A what? mint ott ülnék, bazd meg. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Gee. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the És megy valaki. that we're passing now. How deep will we Nem, go? az üres. Üres jár. Vault number 12 Elszabadul! was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Na most itt mi történik nálam? Bocsánat, egy pillanat, fél pillanat. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Azt hittem megállt a stream. Megijedtem egy pillanatra.
The armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Jó lesz. Here we are. Valami suttog. Halljátok? Ezt a fost, ezt mondja már meg valaki, hogy kell When was kikapcsolni, the mert last time this vault was accessed? ez nagyon bosszantó. A gameplaybe kéne lenni, nem? Ezek ki vannak. A goblin has been stationed at my desk. Kurvára nem az. Ez lenne? Hundreds of years. In that time, no one has Király. visited Vault 12 until Bocsánat! Mindjárt elfenekel a kis goblin. Pss! Vault 12. Thank you for your help. Mit találunk itt? Ez már nincs, ezt nem láttam. Én csak tényleg egy pár jelenetet. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. Na mindegy, nem No tudom, hogy time milyen a like the hang, hogy present. jó-e vagy rossz-e. Let's see what we're missing, shall we? A játéké és az Ready enyém. your wand and focus. Mivel indítok? Ojjaj! És akkor most megtanultuk a reveal-jót. Revelio. There! I saw something. Move a bit closer and try again. Nice. Oh, de A király! door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. Felfedi a If what you can see reveals the way cuccos forward, mindenhol, nem? then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the Vilmos, way. ez eltünteti a mágiát? Hogy van ez? Mi volt ez? Nem figyeltem a párbeszédre, de hát nagyon nem most tudnám. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Hogy kell Do lumosozni? you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't say. Na jó, Stay követlek, papa. close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. I see something up ahead. What is it? That De jó glow néz ki. again, but on the floor. Valami suttog. Ez a cucc.
Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Ezek valami Are you harcosok, all nem? right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have Mint caused a the kar floor lenne to nála, change. vagy harcos. That Bocsánat. statue. What statue? Vilmos. I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Olyan, mintha a papi nem látná. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Itt van. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Jaj. Majdnem elcsesztem. Na, most már megy a Lumos is, és el tudunk világítani. Igen, tudom, hogy mire jó. R2, Lumos. 3. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. És így közben Revelio. nyomok egy Revelio. Lumos. Akkor eltűnt. Ez mozog. Tudunk dodge-olni. Majdnem ledodge-oltam előbb a izé. Na bazd. Ez 3, az már 4. 5. Look out! Protego! Wow, jó! 3-szög protégó. Ez ilyen védekezés. Király. Defecto! Levioso! Deposo! Expulso! Papa, azért oda basz. Aha. Levioso! Confringo! Az a baj. Hoppá. Majdnem kaptam. Levioso! Expulso! Adok neki, papa! De ezt miért most kellett ide bedobni? Akartam védekezni egyet, de nem hagyta a játék. Hopp, ott mutatja a fejem fölött, jó van. Jó volt. Így akartam előbb is, csak hát... Jó sok életemet leszette amúgy egy ütésből. Azt, ez én voltam? Azt a kurva! Rendes kiütőt, ezért. Anyádot. Jó, fejem fölött, mint a pókembernek. Van póköztöm. Jó, nagyon jó. Basszad neki! Gyerünk, Vilmos! Ezt nem tudom, ezt nem láttam előre. Jó, hogyha... Ó, és vissza lehet úgy támadni egyből valami brutálisabban. Levioso, Lumos, minek Lumosozol? Lumos. Stay close! Revelio. Lumos. Oké. Ez fasza volt. Ott van valami szar. Professor! Lehet Professor sprintelni. Fig! Professor, where are you? És csak Supposed to go. ládik a kis pízzel. Revelio. What's happening? The wisps of magic seem to be Máshol leading nem me látok somewhere. mágiát. Eltűnt az öreg. Ott van, nézd. Oké. Majd mehetünk Roxmorsba vásárolni. Minden ízű drazsét, meg izéket. És ez mi volt? Miért dobott ide vissza? Revelio. Lumos. Ó, hogy itt mennek ezek a kis cuccok. Ezeket kell követni. Jó. Bocsánat, azt nem figyeltem az előbb. Mi a tök van ezzel? Remélem megy a stream, srácok, mert
Ah, itt megint van valami ilyen fos. De hol lehet az öreg? Revelio. I suppose I'm on my own this time. És ezt most egyedül kell? Azt hittem kész. Jó, ő kész van. De nem! Hát és visszatérdel. I need to align these statues with their reflections. Ő mutat egy irányt ide. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Ja, várjál, aha. Ha itt maradok, akkor az összes feláll így faszán. És egyszerre csinálják a koppintást. Ó, és nem, ez fasza. Nem feltétlen ugyanarra támad vissza, ha izé van. Ó, bazd meg, ezt későn nyomtam, bocsánat. Ez most jó, egyből ilyen kontratámadás, nagyon jó. És nem feltétlen ugyanarra, akikől kivédekeztem. Ezt csináltam, ez jó volt, ez igen, megvan. De sokan vannak az. Aha, ez ilyen anyádat. Jó, ebből most kijöttem amúgy is. Aha, látjátok, hogy hiába, hogy őt védekeztem ki, a másik kapta. Most is. Aha. Nagyon király. Gyere, köcsök. Zsír. Lumos. Akkor Lumos van. Hú! L3. Igen? Ja, a sprint. Bocsánat. Azt hittem, hogy izébe kell nyomni. Itt van ez a cucc. Jó, de hol a pro? Mert ez mind szép és jó, hogy én ide eljöttem, meg elértem, csak... Revelio. Lumos. De menő volt ezen így átsétálni, azért nem sprinteltem. Hogy futottam? Én akkor... futottam. Csecse. Hát a szenzén mondjuk egy kicsit. Halló! Professor Fig! Itt van bent ez. Godric's heart, I'm glad you're all right. I'm somehow back in the Lumos. entry room to the vault. I don't see a way to open the door. There must be something. I'll keep looking over here. Revelio. Középen ezt a merengőt, vagy nem tudom mi ez, annak tűnik. Ez egy merengő. There you are. How did you... What is this place? I don't know. Hát But I neked found kéne tudni, this öreg. floating above that basin. Te vagy a pro, That is no mere a basin. tapasztalt.
That is a pensive Ez a kábel, for viewing ez annyira memories. nem jó. I wonder. Follow my lead. Belefejelünk a merengőbe rendesen. Azt a kurva, de baszón néz ki ez is. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Ilyet én is tudok. Magic. Traces of an ancient magic, to be precise. És The akkor magic that Miriam had hova rakjam? always believed existed, Rakom ide a kávés but could bögrét. never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Itt a köcsög, aki bezárt, és jönnek még köcsögök. Ó, valami sinterzik. I was right. Nem tűnik túl barátságosnak. Rárok. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. I have no patience for traitors. Now, where were we? Kicsit jó. I'm not giving you any. Brutális ereje van neki, nem? Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Megvédi magát az épület? Az mi ez a nagy geci? Megvédi magát az épület. Az építmény. El kéne húzni a picsába, öreg. Persze, álljál. Zsír, megvan.
kijutottunk valahova. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Óriásiak a hangok egyébként. De geci jól néz ki. Az igen. Komoly, tetszik. Nekem egyelőre marhára tetszik. Már alig várom a tanulást, meg hogy melyik házba kerülök. Ez én választok majd, vagy random bedob valahova? Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. Remélem nem Gryffindéles leszek. I'm no expert, but kitörlöm az egész játék. that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact Ez már most lesz? They need to know what happened to George. Nem mindegy, hogy milyen házba kerülök, leszarom. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Most lesz. Az mit evett ott a gyerek? Nigellus, black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Nyika Harry! Professor Weasley. Azért csak beleraktak egy hasonló gyereket. Menj már faszom. Ó. Welcome. Sorry. You're just in time. Have a seat. Lesznek kérdések és válaszolnom kell? Most erre nagyon kíváncsi vagyok. Hogy be vagyok szarva? Áááá! Amúgy meg tényleg. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? Mindenkinek ugyanezt mondja. Haló? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Válaszolj alapján fog Much can bedobni be valahova, gleaned kíváncsi by leszek. having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you.
A certain sense of... what is it? Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Ide rakott! Hát persze, hogy ekeptáló! Az a beszéd! De most ilyen nincs, és rakjon be valahova, ne kelljen már. Most ez nem tetszett annyira, hogy itt most elfogadhatom. Vagy elfogadom. Ez az. Nem a Gryffindor. One more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Oh, nem már. Enough. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Nincs Quidditch. I said, I'm sure you all have Pedig olyan jó plenty to terelő do lettem before volna. classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. What are you? Well done. Now, Get go you on on in his and ski. get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Ő lesz a mentorom, vagy valami ilyesmi? De szép volt. Háj, asszony, hogy fog ennek kerülni, minden csupa zöld. Let's head to the common room. Jó, majd megyek. Hát hagyd nézzek már egy szép. Nem lehet kirabolni a többieket? Ott van valami. Kis gyümölcske. Oj, hogy beverte az almát, ték az. Mondhatnám, hogy a rozsda nem eszi így a vasat. Azt hittem már végén átmegyek így rajta csak. Tik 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 tik. I suppose some introductions are in order. Szevasztok, csicskák! Én vagyok a másik csicska. Ott van egy kis csicska, te figyelj már! Ne olvassál! Revelio. Senkinek nem tűnik fel, hogy itt varázsolgatok? Marha jól néz ki. Already knew that. Figyelj! Sebastian gyerek. Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin.
Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What Érdekel a book were dolog. you reading? A spellbook I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Beszélgessünk Are még you egy saying kicsit. some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Csá. Beszélgetni kell még Imeldával és Ominisszel. Akárkik is ők. Mutatja őket természetesen. Bazd meg! Ha valaki rohadt gyorsan jöjjön ide sakkozni. Haló? Valaki jöjjön sakkozni? De miért tűnnek el a bábuk? Hello! Hát nem menjetek sehova! Úgy. Hát valaki jöjjön már sakkozni. Ez az órát mondjuk onnan le fogom baszni, meg egyszer idegesít a kattogása. Might want to think that again. Az nagyon sittes, az tiszta olyan drákós kisköcsög gyerek. Beszélgessünk Imeldával. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha, not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Abba biztos lehetsz. Azok mi a fasz kukkolnak ott kifelé? I think I heard one. Valamit lesni. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Vakas srác. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you.
He was obsessed with blood status. A pure blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Föl kéne menni? Föl kell menni. Weasley profot megkeressük. Itt van. Csokkolom! Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Whoa. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Hogy bevarázsoltadik a hónaljába? What do you mean it will keep track of what I'm learning? Egyből a sziszappa helye. Will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Várjál már, mert itt van valami, hát ezt nem fogom itt hagyni, nem gondolod? Ó, itt hagyjuk. Csukd az ajtót, persze. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Merre megyünk fel? The guide will give you opportunities to nagyon practice kígyó your magic lement. and educate yourself about wizarding lore. Dönts már, melyik oldalon mész. Léci. Why don't you cast Revelio on that statue Revelio. and see what details the field guide can provide? Tessék. Igen? Ó, hogy itt kellett? Oké. Ó. És ez mi ez a felkiáltójel itt? Igen, 1%-on van ez a kis szarság. Jó, most... Jó, akkor kilépek. Ha ezt akarod, én kilépek. Jaj, bocsánat. Az tök véletlen volt. És akkor most ez itt mi? Bazzag, mennyi minden van itt, gyerekek. Természetesen még itt semmim nincs. Ezt venni lehet. Nem tudom, hol mutatja, hogy mennyi dellám van. Nagyon sehol. De vásárolni lehet ilyeneket. Jó, egyelőre nem baszakodunk ezzel. Bocs, hogy itt védekeztem. Jövök. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Aha. És
Itt lehet majd a varázslatokat, meg a többi cuccost. Lesznek bombák, damage-ek, force-ok, kontrollok, aha. Azt megfagyott. És akkor ugye az R2 és valamelyik, mint itt a Lumosnál. Be lehet majd állítgatni. Egyedül az van meg, persze. Na! Követjük még a mamit. Ez nyílik magától, úgy látom, ha meglát egy mardekárost. Olyan hülyén megy, bazd meg, hogy az mekkorát dobbantott. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Igen. Igen. Jó, nagyon. Hogy lehet, hogy forgatni kéne? Ó, aha. Értem. És ide kell eljönnöm? Central Hall, aha, azt mondta. De itt is? Ja, hogy nem azt jelölte, aha. Ja, hogy ez fast travel. Jó, bocsánat, nem figyeltem itt az elején, hogy mit beszél. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Jó. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station. Akkor ez a hely, ez tele van fast travel-lel. That should be all for now. Vagy You'll lehet be fast expected to travel-elni. attend both Gondolom charms fel kell and őket defense fedezni. against the dark arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Megjött az öreg. Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes.
You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Na. It's good to see you, Professor. Még egy kis beszélgetés most egy másik professzorral. Our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Jó. Questek vannak itt. Jó lenne látni magamtól. Attack and Defense. Nézzük meg ezt. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Na, már nem kell beszélgetni? Jó. New quest. Jó, ezt kiválasztottam. Igen. Ezt mind a kettőt meg fog kellene csinálni. Szép sorjában. Aha. Van Burnlap. Meg a Benti. Hogsmeade. Mindegy, oda megyünk, az fix. Okés. És ez most van, ezt most kaptam, egy ilyen kesztyűt. Felix Felicis. Szelencelé. Király. Jó, ez a szemelveszem.
Jaj, ugye én most ezt nem vettem meg. Hogy ezek megvannak? Akkor ezek most nem kell fizetni, vagy mi van? Jaj, de rossz. De ez a fizetős, én úgy látom, hogy fizetős. Így kéne szaladgálni, bazd meg, trikkibedik. Jaj, nem szabad, nem. Itt a lóvé, 183 della van. Szemeg nem kell. Itt csak meg lehet nézni, hogy áll a kesztyű, ugye? Na nézzük. Jó, most megnézem. Nem? Equip, igen. Maradt a pénz, akkor ez megvan. Csak hogy ennyibe kerül, el lehet adni. Hopp, ott is volt valami, meg ott is van még 7 valami. Ó, bazd meg. Aha. Jó, jó. Ó, már van ilyen maszk. Ezt nem is láttam. Öltözék is van másik, de bazd meg, hát ez hol mutatja, vagy ez? Hogy itt most nem tudom felvenni? Aha, itt vannak a cuccosok, de lehet, hogy az iskolába a saját házunk talárjába kell lenni. Na! Ó, itt még egy kis jelecske is mutatja. Igen. Nagyon rámentem az ajtóra, az volt a baj. Ott van valami aláírásos dolog, nézzétek csak. Jó. Benn meg egy halomláda. Azt vissza is megyek oda. Sprinteljél vissza, kisgyerek. És kezdtek egy ajtó. Wow! Ez itt van bent? Aha. Hát ez így nem nyílik. És ez hogy nyílik? Ez hogy kell? De hogy kell itt egyáltalán bármit csinálni? Bocs. Revelio. Az mit csinál? Ezzel lehet valamit csinálni? Ezzel lehet valahogy kapni, srácok? Vagy ez hogy működik most? És hova tűnt? Azt a rohadt. Nem annyira lehet itt csinálni sem. Jól, várj, egy kérdője. Igen? Na most ezek megvannak, várjál. Ezt mi alapján számolsz? Mert az a cucc, ez ott van fönt. Ez, meg itt van legalul. 17. De mindegy, kezdjük ezzel. Ezt össze kéne adni. 11, ez a harmadik helyen van. Az 14 és ahhoz a 21. Vagy ez hogy működik? Úgy kéne. 3, ugye? 3, 14. Annyira. Hol van még ilyen? Hol van még ilyen forgatós cucc?
Van még valahol ilyen? A másik oldalt esetleg? Revelio. Upsi. Kis volt. Jó, itt felfedeztünk egy fast travel-t. Jó, főzzé csak nyugodtan, csókolom. Csinálja csak. Hello! Belevilágít csak a szemedbe? Köcsög gyerek. That was it. Half a bottle of flabbergasted. I can't even cast Lumos for 2 seconds. This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. There's a marmota. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Ott van fönt. Nincs is benne olyan, amire én gondoltam. Bazd meg. Még ennek a kettőnek kell lennie. Jó, most már tudom, hogy itt van fönt. Jó van, srácok, mindegy. Nem akar kinyílni az az ajtó. De, köszi. Revelio. Ez is egy festival. Sír. Tök szar fele megyek? De miért? Mit jelölt most be nekem? Zoomolni? Ja, hogy ez a zoom. Én nem ide akarok jönni, hanem ide. Majd azt megcsinálom később, mert most nem érdekel, most ezt akarom. Már ezt kezdtük el. Revelio. Valami csillant. Mi volt ez a hang? Ezeket is csak forgatni lehet. Nem értem. Valahol szól valami köcsög zene. Milyen szemek figyelte? Aha, itt lehet fájtolni. Is that all you've got? Oh. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest Úgy látom, hogy késve járok mindenhova, órákra, szortírozási ceremóniákra, meg mindenhova. Jó van, tedd vissza már azt a fejet, azt hagyj fájtoljak le valami kis kicsöket. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle.
Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. És meg is tanultam. Levioso. Nice. Now, let's try something a little larger. Nagyon pró a mama. Meg van öregedve, az látszik, meg be van görnyedve csara. Na igen. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Sure. Remember, a surprised opponent. Levioso! Now, the basic cast. Well done. Akartam mozgatni, hát ha lehet őt irányítani. Very good. Balra, But the best way to itt még nem practice is engedi, by vagy nem duel. hagyja. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Hűha. Levioso. This should be Protego. Stupid Protego. Complicates things. Levioso. Good form. I know. Kapott, köcsög! You're good. Protego. Levioso. Thank you. Ahogy elfogy a Let's just say I'm a quick learner. stamina. Vagy nem tudom. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Kapta! Kapta, mi van, bolond? Levioso! Pedig Leviosa! I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. Én leszek a If what I've seen legköcsögebb today is varázsló any világon. indication, we can expect great things from Nem you. lehet. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A Mi ez a classroom aura a duel mama is one körül? thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Várjál, mert itt is lehet beszélgetni valami kis csajjal, nem? Ja, itt bárkivel lehet pofázni. Van értelme? Csak megy vele az idő. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon.
Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Rebellion. Mutat egy ládát, de hol van? Fölösleges ezekkel beszélgetni. Egyen lejjebb lenne? Lehet. Most a másikhoz visz. Ez király. Igen. Lépcső le, lépcsőn föl. Ez hova tesz? Hallod? Hagyd abba. Ne zenéljé! Négy cica! Hogy rohadjál meg. Nem igaz. Oly, hogy dorombol. Máu, azt mondja, máu. Még egyel följebb vagyunk. Baszki, mekkorák ezek az épületek? Még egyel, még vagy 8-al följebb vagyunk, nem baj. Oh! Megérkeztünk. A követett helyszínre megérkezett. Az ajtók a jobb oldalon nyílnak. Here, behind you. There is an open seat here. Jó, ne udvaroljál már ennyire erőszakosan, légy I am szíves. Nettie. Szia, Natika. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial Mi van az year in öreggel? your education on Gyertek the art tanulni! of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantation and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Meg egész jó mennek. Akio! Szerencsére. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Na. Még egy varázslat. A tarsolyban.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. De ránk fér a gyakorlás. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Oh! So why don't we have our newest student start us off? Egyből engem, bassz meg. Legalább látnám, mit kell csinálni. Igen. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last button. That's it! Stay focused. Splendid! Az sok lesz. Yeah, nice! Tapsoljatok meg! Hol vannak a többiek? Többiek meg mindent tűntek, oda tapsoljatok már meg, vagy valami, milyen kemény csávó. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Jó van, hát nekem te nem van meg, létsz. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Ez mind szép. És ő kezd. There we go. Accio. Excellent. Here we go. Az épp, hogy átjött egyébként. That is how it's done. Én kiütöm az övét a picsába. Ezt lehet? Szöregtől nem láttam semmit. A kurva anyja. Pont egyenlőség van, ott megáll neki a 30-nál, az jó? Nagyon jót kell csinálni. Ha az 50, akkor ez is 50. De az övé is 50. Aha. Hát ez X. De idegenben jó az X. Let us make this a bit more interesting, shall we? Wow. Interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. Hát az ütközik. Nem. Aj, de ügyesen csinálta. Bassza meg. Yes! Accio. That's it. Mondjuk 50-et csináltam neki is, meg magamnak is, de jó van, nem baj. Majdnem kiütötte a doboz. Na! És vegyük már komolyan egy kicsit. Nem áll, hogy csak 30. Túl hamar engedem el, de megvan az 50. De figyelj, kiüti az enyémet. Azt hittem, bazd meg. Az leesik! Az leesik! Yeah! Na, az enyém, ha leesik, akkor is az enyém a kör. Hát az egy 20-as. Túl nagyot húztam rajta.
Very good, both of you. Well done. Kösz, papa! 2. Papa 2. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Hát kérdezzük meg azt is. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss what I do, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so A word, inclined. if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Hova? Valahova... Nem is tudom, hova vezetett az előbb a játék. Hello there. Revelio. You're a student, aren't you? Ez nem olyan. Mit akarsz? Na! Ja, itt van, nézzétek csak. Nem, ez mi volt? És akkor így már megjelenik a mapen. Jó gombot nyomnék. Ez hülye, ez teljesen hülye. Aha, látjátok? Arra nem tudom, hogy forgassam. Na mindegy.
ide lehet jönni. Na, az van, mindjárt elbeszélgetünk itt ezzel a kis csajjal. Tartunk egy kis szünetet. Legalábbis én tartok egy kis szünetet. Na bazd meg. Ti nézhetitek. Again. Hát most van 11 óra, szerintem fél 10. Mindegy. Teljesen mindegy. Nem sokára jövök vissza. Ne felejtsétek el lájkolni a videót. Feliratkozni. Tudjátok, meg a többi. Nyugodtan chillingeljetek, mert azért lesznek mostanában újra tartalmak. Ugye a tavalyi év vége, meg az idei év eleje az úgy elég gyenge volt. De most újra pörög, meg délután valamikor, nem tudom, hogy mikor, de kodozás lesz, warzone-ozás. Meglátjuk azt is. Na, én köszönöm a figyelmet. Leviosa. Sziasztok!